ezzel a második helyen áll jelen pillanatban. Az előző kísérletével is a második volt, ugye 17:03-mal vezet Díaz Hernández, ott azért még javítani kell egy keveset. És akkor következik a női 100 méter, kifejezetten erős mezőnnyel. Elsőként a szingapúri Pereirát mutatják be, 11:20-as egyéni legjobbal rendelkezik, ő fut majd az egyes pályán. Mellőle a kettesen egy jamaikai, Janelle Smith, 11:04-es egyéni csúccsal érkezett Gina Pass. A hármason fut, jó formában volt az utóbbi időben, idén Afrika bajnok lett ebben a számban. Natasha Morrison, olimpiai bajnok, tagja volt egyébként a budapesti 4x100-as ezüstérmes jamaikai csapatnak is. Van is a Terry, aki pedig ugye a világbajnok csapatnak volt tagja, nem is akármilyen futást mutatott be. És ott van még mellettük Williams is, szintén egy olimpiai bajnok futó. Két világbajnok ezüstéremmel rendelkezik a 4x100-as váltóval. Nem gyenge mezőny, maradjunk annyiban, ráadásul de közel is futnak egymáshoz az esélyesek. A 4-esen látjuk majd Morrison, az 5-ösön Terry és a 6-oson Williamset. Rájuk érdemes elsősorban figyelni. Egyébként a 7-esen az olasz Dosso, 7-esen pedig Victoria Forster. Inkább 100 gátas, mint sem 100 sík specialistája, de azért innen is vannak kiváló eredményei, többek között Universiade ezüstérem. És nem véletlenül nem mutatták be a jamaikai Janelle Smith-t, mert hogy ő végül nem indult el a versenyen, úgyhogy a kettes pálya üres marad. Nem a legjobban kapta el a rajtot Terry, viszont szépen közelít Morrisonra. Nagyon hasonló volt a helyzet a Padovában is, de megint jól bírja a végét Morrison, és most próbál közelíteni rá Terry, de szerintem megnyert ezt nagyon simán Morrison. Az se biztos, hogy Terrynek végül meglett a második hely, mert hogy nagyon szépen jött Morrison mellett a hármason Gina Pass. Nézzük majd az ismétlés alapján, talán egy kicsivel okosabbak leszünk. Itt még egyben voltak, és talán innen indult meg Morrison. Nagyon szoros a befutó innen nézve is. Nehéz eldönteni, hogy Pass vagy Terry. Talán inkább az amerikait mondanám ez alapján. De ez egy nagyon jó futás volt az afrikai. Egészen pontosan, itt pedig akkor az eredmény Morrison versenycsúccsal 11 kereken, mögötte Terry 11:06-tal és Pass 11:08-tal a harmadik.